So good morning once again. Még egyszer szép jó reggelt mindenkinek. So in the first part we talked about three powerful effects of Ganoderma. Az első részben a Ganodermának a 3 erőteljes hatásáról beszéltünk, tehát 3 területet említettünk. And we explained how it can protect our health. És azt magyaráztam meg, hogy hogyan tudja az egészségünket megvédeni a Ganoderma. And in disease also, Ganoderma has got a very powerful role to play. Betegségek esetén is egy rendkívül erőteljes szerepet tud játszani a gyógyulásban a Ganoderma. So in this session, for about 45 minutes, I'll try to cover up those points. How Ganoderma can be useful in disease. Ebben a 40-45 perces előadásban szeretném arról beszélni, hogy betegségek esetén hogyan tud a Ganoderma segíteni a felépülésünkben. And it is true that 70% of the people they die of diseases which are caused by either reduction of blood flow or blockages of the arteries leading to complete stopping of blood flow in the blood vessels. Az emberek, tehát az elhalálozások 70%-ában az játszik közre, hogy olyan betegségekben halnak meg az emberek, ahol vagy elzáródik, tehát valami elzáródás történik a véráramban. What was the blockage? Due to complete stoppage of the blood flow. Tehát, hogy teljesen elzáródik a véráramlása. So if that is going to happen, it's common to find, people suffering from stroke. That's a brain disease. Például a stroke esetében is ezt látjuk, ugye, amikor az agyat érinti, illetve a szívinfarktus esetében is. Amikor megáll az ember szíve, or kidney failure, amikor a vese működés leáll, or liver failure. amikor a máj működése megáll. So one of the major killer disease is heart disease. Tehát az egyik legfontosabb halált okozó betegség a szívvel kapcsolatos Second most common killer disease is brain disease. A halálhoz vezető másik legfontosabb az agyat érintő stroke. So we must understand that as I mentioned in the last session, that blood flow is going to be very, very critical for normal functioning. Tehát az előző részben már beszéltünk arról, hogy a vér áramlásának egy rendkívül fontos szerepe van. And if the blood flow is going to decrease, or if there is a complete stoppage of the blood flow, we end up with having stroke or heart failure or heart attack or kidney failure. Tehát abban az esetben, hogyha lecsökken a véráramlásnak a sebessége, vagy ugye ez megakadályozódik, akkor ez mindenféle szívbetegséghez vezethet, illetve különböző egyéb betegségekhez. 70% of the people they die of what is called as vascular diseases. Az emberek 70%-a az érrendszerhez az érrendszer működésével kapcsolatos betegségekben hal meg. So when you have such diseases where there are blockages in the arteries or akkor történik velünk ilyen betegség, amikor elzáródik az érrendszerünk. Or there is a complete cessation of stoppage of the blood flow in the arteries that is happening, then we give drugs which will improve. In allopathy, we give drugs which will improve the blood flow to that particular organ. Let it be brain, let it be heart, let it be kidney. Tehát, hogy ez gyakorlatilag akár a szívünkkel, akár az agyunkban történhet, vagy a vessénkben, amikor ugye nem tud megfelelőképpen áramolni a vér, és az artériáinkban ilyen blokk, elzáródás következik be. Normally, to improve the blood flow, we give drugs which are called as vasodilators. És ezekben az esetekben az orvosok értágító gyógyszereket adnak azért, hogy a vér áramlását elősegíthessék. Which will improve the microcirculation and also the antiplatelet drugs
Antiplatelet drugs like aspirin or clopidogrel, which will reduce the blood clotting and improve the microcirculation. Tehát olyan gyógyszereket adnak, ami mondjuk adenozint is tartalmaz, például az aspirint is említi, ami gyakorlatilag ugye vérrögök képződését megakadályozza, illetve a mikrokeringést javítja, és hogy a vérrögök kialakulását In Ganoderma, we have adenosine and guanosine, a Ganodermában az adenozin és a ganozin nevezetű anyag található, which are basically vasodilators and improve the microcirculation, ami a mikrokeringést javítja alapvetően, and also have the antiplatelet effect. és egy olyan hatása van, hogy a vérlemezkéknek az összetapadását meggátolja. So, Ganoderma can act as a drug in patients with those vascular diseases because of these two powerful effects, that is vasodilator action and the antiplatelet action. Tehát pontosan a Ganoderma gyakorlatilag gyógyszerként működtet az olyan betegek esetében, pontosan amiatt, hogy a vérlemezkék összetapadását gátolja és javítja a keringést. So when you are when you are consuming Ganoderma, along with the medications, you have to give the Ganoderma. Tehát a Ganodermát a doktorunk által felírt gyógyszerszedésével együtt kell szedni. Because for any disease, doctor is going to prescribe medications, and those medications are necessary for the disease process, to control the disease process. Az orvosaink ugye betegségek esetén gyógyszert szednek, és hogy ezt folyamatosan kell szednünk kell ahhoz, hogy ugye meggyógyulhassunk. So along with the medications, you have to take Ganoderma to have the additional benefit. Tehát a gyógyszerünk mellé Ganodermát tudunk szedni, hogy a Ganodermának a pozitív hatásait ki tudjuk használni. Tehát a gyógyszerek mellett kell szedni magyarul. So if a patient with heart disease or a brain disease or a kidney disease is on multiple drugs, say for example for high blood pressure or diabetes, or for improved blood circulation, vasodilators or blood thinners, along with that you give Ganoderma. Itt számos betegséget felsorolt, a különféle szívbetegségeket, heart disease, along with the medication you need to give Ganoderma for heart disease or brain disease or any other vascular problems. Tehát az érrendszerrel kapcsolatos betegségek, a szívet érintő betegségek, az agyat érintő betegségek mellé kell adni a Ganodermát. Drugs are absolutely necessary when you get the disease. Amikor betegek vagyunk, akkor nagyon fontos, hogy szedjük a gyógyszereinket. And it's very important for all of us to remember that never stop the medications. You must continue the medications, and with the medications you advise the person to take Ganoderma. Tehát ez nagyon fontos, hogy ezt soha ne felejtsük el, hogy soha ne hagyjuk abba annak a gyógyszernek a szedését, amit az orvosunk felé, emellett szedjük a Ganodermát. As far as the Ganoderma is concerned, there are no contraindications for taking Ganoderma. Anybody can take Ganoderma. A Ganodermát tekintve elmondhatjuk, hogy nincsen kontraindikáció. And whatever medications that he is taking. Ellenjavallata. So for people with the vascular disease, Ganoderma is very, very powerful in improving the blood circulation and improving the disease process. Tehát nagyon fontos, hogy az érrendszeri betegségekkel küzdő betegeink számára tehát nagyon segít a Ganoderma abban, hogy a vérkeringést The second powerful medicinal benefit of Ganoderma is as a painkiller. A másik fontos tulajdonsága a Ganodermának az, hogy fájdalomcsillapító hatással rendelkezik. And inflammation leads to pain. A gyulladás fájdalomhoz vezet. Ganoderma is a very powerful anti-inflammatory agent. A Ganoderma egy nagyon erőteljes gyulladás csökkentő anyag. It's very common to have after the age of 45, 50, 55,
a lot of people suffer from arthritis. 40-45 éves kor után nagyon sok ember szenved artritisztől. And inflammation is a fundamental process by which people get into many diseases, like let it be arthritis, let it be brain disease or heart disease. So inflammation leads to lot of diseases. A gyulladás az nagyon-nagyon sok betegség kialakulásához vezethet, tehát akár szív, akár az agyat érintő betegségek kialakulásában is szerepet játszik a gyulladás. And Ganoderma is a very powerful anti-inflammatory agent. És a Ganodermának egy nagyon erőteljes gyulladás csökkentő hatása van, egy olyan anyag. So in arthritis it can be very, very helpful. Tehát artritis esetén ez nagyon-nagyon as a sokat segíthet. As a natural painkiller. Ez egy természetes fájdalomcsillapító. And also in some of the brain diseases which are basically caused by inflammation, that is Alzheimer's and Parkinsonism. És számos agyat érintő betegség kialakulásában is, mint például az Alzheimer vagy a Parkinson betegség, a gyulladás is szerepet játszik. In the University of Texas, they have studied the effect of Ganoderma on these two disease processes, Alzheimer's and Parkinsonism. They have said it can be useful in these conditions, and it can be used with the medications. Erről számos ugye kutatás, tanulmány is született, hogy az Alzheimer és a Parkinson betegségek esetén a Ganoderma nagyon-nagyon hasznos lehet. And one of the commonest condition, all of us have is arthritis. Ez az It's related to aging process. Ez egy rendkívül gyakran előforduló betegség, ugye ez a korunk előre haladtával jelenik meg. There are 248 joints in our body. 243 kis izület van a testünkben. And all of us get into some form of arthritis at the old age. És ahogy öregszünk, ez az artritisnek egy fajtáját hozhatja elő. And generally in allopathy we give painkillers or anti-inflammatory drugs. A nyugati orvoslásban általában gyulladás csökkentő anyagot vagy fájdalomcsillapító anyagot írnak fel az orvosok erre. And this group of drugs are very toxic, very harmful to the body. Ezek az anyagok rendkívül mérgezőek, károsak lehetnek a testünk számára. And the most used and misused drugs in the world are painkillers. A világon a legtöbbet használt és a legrosszabb módon használt gyógyszerfajta a fájdalomcsillapítók. Tehát ezt használják a legtöbbet az emberek, és ez káros is tud lenni. So it is said that never misuse painkillers. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos üzenet, hogy sohasem használjuk nem megfelelő módon a fájdalomcsillapítókat. Because one tablet of painkiller can lead to kidney failure or bone marrow depression or bleeding. Tehát akár egy tablettányi fájdalomcsillapító is vese elégtelenséghez vezethet, vagy pedig vérzést is kiválthat egyetlen egy darab tabletta. So it's very, very important that you should not use painkillers unnecessarily. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos üzenet, hogy soha ne használjuk a fájdalomcsillapítókat, amikor nincs erre igazán szükség. And generally in many countries, you don't require a prescription for a painkiller. Do you require a prescription for a painkiller? Ahol fájdalomcsillapítókat csak receptre írhatnak fel. Magyarországon mi a helyzet? Madam, here you need a prescription for a painkiller? There are certain painkillers that you are Panadol or whatever painkiller. You require? Panadol is without or it's over the counter? Panadol is without prescription, but there are certain types that are for prescription. But it's the most misused, the painkillers, and never misuse painkillers because they can be deadly. Tehát soha ne használjuk akkor a fájdalomcsillapítókat, amikor nincsen valóban szükség rá, mert ez nagyon halálos következményes lehet. In fact, all of us will have some form of arthritis. We have to depend on painkillers some stage or other. We require painkillers, but at the same time we have to be very cautious. Előfordulhat, hogy beérkezünk egy olyan életszakaszba, amikor szükségünk lehet, tehát kialakul az artritisnek valamilyen fajtája nálunk, tehát szükségünk lehet fájdalomcsillapítókra, de
megfontoltan használjuk. Ganoderma is a very safe and natural painkiller. A Ganoderma egy nagyon biztonságos és természetes fájdalomcsillapító. So a lot of people with arthritis can be helped with the Ganoderma RG&GL. Tehát nagyon sok mindenkit segíthetünk Ganodermával, RG-vel, GL-lel, aki So that artritisztek vagy they will fájdalmak require less of pain medications. Tehát lecsökkenthetjük a fájdalmat ezáltal. And sometimes for severe forms of arthritis, we need to give steroids or even anti-cancer drugs like methotrexate for rheumatoid arthritis. Tehát az artritis bizonyos formáinak esetében előfordul, hogy fájdalomcsillapítót kell használni, vagy szteroidot kell használni. Because some patients with arthritis, especially rheumatoid arthritis, that they cannot even walk. Vannak olyan artritisztől szenvedő betegek, akik meg járni se tudnak. So they have to be helped by such dangerous, toxic medications. Tehát nekik szükséges, hogy segítsék őket ezekkel a mérgező, veszélyes So for them, if you are able to help them with the Ganoderma, tehát segíthetjük őket a Ganodermával, a GL és az RG-vel. They can, reduce the consumption of those toxic drugs. Mert ez segíthet abban, hogy kevesebb olyan mesterséges fájdalomcsillapítóra legyen szükségük, ami méreganyagot termel szervezetükben. Especially people with the rheumatoid arthritis. Különösen azok can you repeat? Rheumatoid arthritis. A reumatikus artritiszek küzdő emberek esetében. They have painful swelling in the joints. Akiknek az izületeiben ilyen fájdalmas duzzanat van. És hogy még rheumatoid arthritis. There are so many types of arthritis. There are 150 types of arthritis. Az artritisnek 150 fajtája van. And some of the arthritis, immune-related arthritis are vannak olyanok, amik ugye az immunrendszerhez kapcsolódóan alakultak ki. Painful and people cannot function normally with those arthritis. Nagyon fájdalmasak ez a fajta betegségtípus, és hogy sokan ugye nem tudják rendesen élni. In my experience, a lot of people with the arthritis, they can be helped with the Ganoderma RG&GL. Az én tapasztalatom azt mutatja, hogy nagyon sok embert, aki artritisszel küzd, segíthetünk a Ganodermával. Natural, safe painkiller, and a lot of people, they become better. Mert ez egy természetes, biztonságos fájdalomcsillapító, és but you need to give high doses of RG&GL, minimum 6 pairs, 8 pairs or 9 pairs of RG&GL a day. De nagyon fontos, tehát hogy ezt nagy dózisban kell kapniuk, 6, 8, 9 pár GLRG-t kell adni. More Ganoderma you take, more higher medicinal benefit you get. Minél magasabb adagba kapják ezt a Ganodermát, annál nagyobb jótékony hatása lesz. More tissue concentration of Ganoderma, you get more medicinal effect. Tehát minél nagyobb koncentrációban kapják a szöveteink, annál nagyobb jobban ki tudja fejteni. So in my clinical practice, arthritis one of the common condition where you can recommend Ganoderma, and they will thank you for introducing Ganoderma to them. Az én klinikai gyakorlatom azt mutatja, hogy nagyon hálásak lesznek ezek az artritisben szenvedő betegek, akiknek a Ganodermát adunk és segítünk a And when you talk about the pain-killing effect, you have Morinji here, right? Morinji. És van még a Morinji. Morinji is a good painkiller because it contains a particular compound which is called as scopolamine. A morinzimen található, az is egy nagyon jó fájdalomcsillapító, amiben található egy anyag. Scopolamine, it contains a particular ingredient which is called as scopolamine. Ez a scopolamine nevezetű anyag, ami scopolamine, SCOPOLETEIN, scopolamine. Scopolamine. SCOPOLOTEIN, scopolamine. That particular component has got a pain-killing effect, anti-inflammatory effect. Fájdalomcsillapító és gyulladás csökkentő hatása van. Anti-inflammatory effect because that suppresses an enzyme
in the body which is called as a COX-2 enzyme. Ezt a COX-2 nevezetű enzimet COX-2 enzyme, that is gátolja a testünkben. COX-2. COX-2-es. COX-2 enzyme. COX-2 enzim. That COX-2 enzyme mediates inflammation and pain. Ez ugye tovább, vagy ez közvetíti a szervezetünkben a fájdalmat. So there are some drugs which are COX-2 suppressants. They are called as COXIBs. Anyagok, ami COX-2 tartalmaz. Celecoxib, Etoroxib, they are available in the market. All the most is felsorol különböző gyógyszerneveket, amiben ez a coxin névben szerepel, amik ugye fájdalomcsillapítóak. And today, Ruficoxib is banned. All over the world it is banned. Manapság ezt a Ruficoxib nevezetű gyógyszert már megtiltották, tiltólistára került. We have said that it's a bad drug. It causes a lot of side effects. Mert nagyon-nagyon sok mellékhatással rendelkezik. You must understand, most of the painkillers are very toxic drugs. Tehát ezt meg kell, hogy értsük, hogy a legtöbb fájdalomcsillapító, or your common, paracetamol, ugye toxikus. Brufen or whatever, they are very toxic drugs. Never use it, never misuse it. Tehát, hogy soha ne használjuk akkor, amikor nincsen valójában szükség rá. Is a natural painkiller, safe painkiller. Ganoderma is a safe painkiller, and Morinzi is a safe painkiller. Tehát igazából a természetes, biztonságos fájdalomcsillapítókra van szükségünk, a Ganodermára vagy a Morinzire. Chronic pains, especially arthritis, they can take RGGL, Ganoderma and Morinzi. 30 ml twice a day. Morinzi. The normal dosage is 30 ml of Morinzi twice a day. That is 2 tablespoons twice a day. Okay, can you repeat it, please? Morinzi, 30 ml twice a day. 2 tablespoons. Morning and night. Evőkanálnyi Morinzit. Egyet morning and night. Morning and night. Reggel egyet és 60 ml a day. 60 ml. 15 ml of Morinzi. Daily, you can split it up. Morning 30 ml, night 30 ml. Ketté lehet bontani 16-ot, reggel 8-at, este 8-at a Morinziből. And avoid taking painkillers. My advice is avoid taking painkillers. És az a tanácsom, hogy próbáljuk elkerülni a fájdalomcsillapítók használatát. Don't think painkillers will do the job. So before swallowing a painkiller, ne használjunk fájdalomcsillapítókat, hogy elvégezzék ezt a munkát. So before taking a painkiller, think 4 times, 5 times, 10 times. Then if you think it is absolutely necessary, then you take. Otherwise, please don't take it. Tehát gondoljuk át 4-6-szor, nagyon sokszor, mielőtt valójában bevesszük a fájdalomcsillapítót, és csak akkor vegyük be, hogyha valójában szükség van rá. In my experience, in my clinical practice, I recommend Ganoderma and Morinzi for people with severe forms of for arthritis, for any pain. Tehát az én klinikai tapasztalatomban azt javaslom azoknak a betegeimnek, akiknek artritisze van, hogy használjunk Ganodermát vagy Morinzit, mert rendkívül kitűnő hatásúak. Morinzi has got scopolamine, which is a specific COX-2 inhibitor, that is cyclooxygenase enzyme 2. Tehát a Morinziban található ez a scopolamine nevezetű anyag, ami egy COX-2-es inhibitor, tehát gátolja. COX-2 enzyme inhibitor, and COX-1 enzyme is protects our upper GI tract, our food pipe. COX-1-es enzim, ez megvédi, ami COX-1 enzyme. COX-2 enzyme mediates pain and inflammation. Tehát a COX-2-es enzim ez a fájdalmat közvetít ugye az idegsejteknek. So, one of the most useful medicinal benefit of Ganoderma is as a natural safe painkiller. Tehát a Ganodermának az egyik legfontosabb orvosilag is használható hatása az, hogy ez egy természetes, biztonságos 30 ml of Morinzi twice a day. What did you say about Morinzi? Pardon? What did you say about Morinzi? Morinzi is it's also a painkiller. És a Morinzi is egy fájdalomcsillapító. 30 ml twice a day. És osztuk ketté, tehát kétszer fogyasszuk naponta. Especially since you have at least 6 months or 7 months cold climate, arthritis is very, very common in cold climate.
Különösen azokban az országokban, ahol ugye hűvös klímájú országok, az artritis egy nagyon gyakran előforduló betegség. Lot of people in the old age, they will complain of arthritis or back pain. Nagyon sok ember, akik idősebbek már panaszkodnak fájdalmakra, mindenféle fájdalmakra, izületi fájdalmakra. You can recommend Ganoderma and Morinzi. Tehát számukra javasolhatjuk a Ganodermát és a Morinzit. The third disease in which Ganoderma is very effective and lot of people are getting benefit is as a powerful anti-cancer drug. A harmadik típusú betegség, amiben a Ganoderma nagyon hatásos lehet. It was discovered in ez a daganatellenes hatása a Ganodermának, tehát Japan. ebben tud segíteni. In 1977, that Ganoderma is a powerful anti-cancer agent. 1977-ben Japánban fedezték fel, hogy a Ganodermának van egy ilyen daganatellenes hatása. The polysaccharide fraction has got the highest anti-cancer effect. Ennek van a legmagasabb, legerőteljesebb daganatellenes hatása. Cancer is very difficult to treat and it's the worst disease one can get. Ez egy, hát ugye a daganat az egyik legnehezebben kezelhető betegség. And in allopathy we give radiation, chemotherapy and surgery. We do surgery to remove the tumor. A nyugati orvoslásban, az allopata orvoslásban ugye sugárkezelést adunk, kemoterápiát, vagy pedig eltávolítjuk a daganatos sejteket ugye operációval. So, ideally we should give Ganoderma and Morinzi along with the radiation, chemotherapy and surgery. És az lenne az ideális, hogyha nagy dózisban tudnánk adni a Ganodermát a sugárkezelés, kemoterápia mellé, vagy az operáció mellé, tehát nagy dózisban. For cancer, you need to give high dose of Ganoderma to get high tissue concentration of Ganoderma. Tehát nagy dózisban kell adnunk a Ganodermát, hogy a szöveteknél nagy koncentrációban tudjon hatni. And normally we give about 7,000 or 8,000 rats of radiation. Tehát általában 7-8 ezer, tehát a sugárkezelésnek van egy ilyen egysége, 7-8 ezer egységnyi sugárkezelést adunk. So you need to give that much of a high radiation energy to kill the cancer cells. Azért adják ezt a nagy mennyiségű sugár kezelést, hogy megöljék a daganatos sejteket. So it is understandable that you also need a high tissue concentration of Ganoderma to kill the cancer cells. És így érthető számunkra is, hogy ezért kell adni nagyon nagy koncentrációban, hogy a szöveteknél nagyon nagy koncentrációban jelenjen meg a Ganoderma. So the Ganoderma, the recommended dosage for cancer is 30 Rg, 30 Gl every day for 1 year. A daganatok esetén a javasolt dózis 30 GL, 30 RG egy éven keresztül. No compromise as far as the RG-GL dosage is concerned for cancer. It's a 30 RG, 30 GL. Ebben nem szabad kompromisszumot kötnünk, tehát 30 Otherwise, GL, 30 RG egy éven keresztül. The Ganoderma experts say, the ganotherapy say for cancer you need to give about 20 grams or 22 grams or 25 grams of Ganoderma every day. Tehát 20-22-24 gramnyi Ganodermát kell adni. About 20 grams of Ganoderma. About 20 grams of Ganoderma every day. Tehát több mint 20 gramnyi Ganoderma naponta. So here it is available as RGGL? RG and GL? Yeah, it is. Okay. Normally in India we have the RG which is around 275 milligram. Tehát nálunk Indiában olyan kapszulában lehet kapni, ami 275 250 mg. GL it is 450 milligrams, right? A GL-ben 400. So that means roughly around it's around 725 milligrams into 30. Just multiply it. It's around 21 grams. Tehát szorozzuk meg ezt, tehát több mint 20 fölött kell adni. Somebody asked about GL, right? The ganocilium. The ganocilium is harvested at 18 days. Ez 18 napos That's a mycelium, the root portion of the Ganoderma. And why Dr. Lim is giving Ganoderma separately is that, Ganoderma GL.
the GL contains high amount of organic germanium and polysaccharide. Tehát a GL-t azért találtak ki Dr. Lim, hogy ezt ugye elkülönítve is lehessen kapni, mert Almost ez nagyon nagy mennyiségben tartalmaz az szerves germániumot. If I remember right, in parts per million, I think the organic germanium concentration is somewhere around 10,000 ppm. I'm not very sure. I read it long back. It's around Itt a szerves 10,000 ppm. germániumnak a koncentrációja. So high amounts of organic germanium is present in GL. Tehát ugye nagyon fontos, hogy nagyon magas koncentrációban tartalmazza a szerves Also germániumot. the polysaccharide fraction. És a poliszaharid And these two tartalma is magas. are in 4 times the concentration when compared to RG. Tehát, hogyha összehasonlítjuk az RG-vel, akkor 4 times. So Négyszer generally, olyan magas a poliszaharid tartalma. RG is for detoxification Tehát az RG az a méregtelenítéshez van, because it contains all the ingredients what I spoke about, for the toxins are removed as Tehát a méreganyagok- antioxidant, as the other effects. So RG means it is for detoxification. tehát az RG a méregtelenítéshez van, mert valamennyi komponens tartalmazza, ami szükséges ahhoz, hogy a méreganyagokat el tudjuk GL means távolítani. it's for the balancing function. A GL-nek a szerepe az az, hogy egy egyensúlyba Very easy hozza to a remember. szervezetünket. RG is for detoxification. When the toxins are removed, your health is protected. Tehát az RG arra van, hogy a méreganyagokat méregtelenítsük a szervezetünket. GL, it is for balancing your organ function, your brain, your heart, your liver, your kidney. You balance the function of various organs. A GL pedig arra van, hogy a szerveink működését optimalizálja, egyensúlyba hozza. So GL contains 4 times the concentration of RG in terms of organic germanium Tehát and a GL-ben 4-szer annyi polysaccharides. szerves germánium található, mint az And this RG-ben. organic germanium gives the antioxidant effect of Ganoderma. És pontosan ez a szerves germánium adja meg az antioxidáns detoxification. hatását a Ganodermának, ez a méregtelenítéshez kell. So Ganoderma is a powerful anti-cancer agent. Tehát a Ganoderma egy nagyon-nagyon erőteljes hatású daganat ellenes hatású So any szer. type of cancer you can give Ganoderma, Tehát bármelyik típusú daganat esetén adhatjuk a Ganodermát, but always best to combine with radiation, chemotherapy and surgery. és úgy fejti ki legjobb a hatását, hogyha kombináljuk a sugárkezeléssel, a kemoterápiával és az operációval. Unfortunately, some of the patients, because of their general condition or the disease process, they will not be fit for radiation or chemo or surgery, and for them Ganoderma can be very, very, very useful. Tehát vannak olyan betegek, akiknek annyira súlyos az állapota, hogy már nem kaphatnak sugárkezelést, kemoterápiát, vagy nem alkalmasak a And műtétre. also- Nekik nagyon-nagyon sokat tud segíteni a Ganoderma is. Because cancer is a very bad disease, because the cancer can easily spread. A daganat egy nagyon rossz típusú betegség, mert nagyon könnyen tud terjedni a testben, and when it spreads, it affects the various organs and their functions. és amikor elterjed, akkor számos szervet érint, és számos szervnek a működését tudja So in negatívan terms of befolyásolni. the treatment on the prognosis, we stage the disease: stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ugye a daganat esetében mi stádiumokra osztjuk a daganat előrehaladását, We also 1-től 4-ig. classify into different types depending upon the cell type. Itt nem Some a people, sejtek típus alapján osztályozzuk. Some cells are amenable to treatment, very sensitive to drugs and treatment. Some cells are resistant to drugs and treatment. Tehát vannak olyan sejtek, rákos sejtek, amik egyszerűen ellenállóak a gyógyszeres kezelésre, vannak olyanok, amik nem. So depending upon the stage and the cell type, we offer treatment. Either we expect cure or only
symptomatic relief. That's a palliation. Tehát, hogy gyakorlatilag, amikor a terápia meghatározásánál megnézzük, hogy milyen stádiumban van, milyen típusú az a daganatos sejt, Generally, stage 1, stage 2 cancer, you can expect a cure. Tehát az 1-es, 2-es stádiumú daganatnál ott várható gyógyulás. Stage 3, stage 4, it's only palliation. We can think of 5 years or 10 years survival. Tehát akinek 3-as, 4-es stádiumú daganata van, ott ugye gyógyulásra nem számíthatunk, csak meg tudjuk hosszabbítani egy kicsit az életét. So ideally, when you are recommending Ganoderma to cancer patient, ask them to take 30 pairs of RGGL every day for 1 year, along with radiation, chemotherapy and surgery. If it is not possible, doesn't matter. You can tell them Ganoderma is good for cancer and ask them to take high dose of cancer. No compromise on dosage. 30 pairs of RGGL every day. Tehát a daganatos betegek esetén mindenképpen a sugárkezelés, kemoterápia és operáció mellé nem szabad kompromisszumot hoznunk, tehát mindenképpen 30 pár RGGL-t kell szedni egy éven keresztül naponta, tehát nem szabad kompromisszumot kötni, hogy kevesebbet adunk nekik. 5 pairs or 10 pairs of RGGL also can give the benefit, but the maximum benefit, when you want to get the maximum benefit out of Ganoderma, give them a high dosage. Tehát adhatunk 4-5 párnyit is naponta, de ahhoz, hogy a maximális jótékony hatását élvezni tudjuk, ahhoz nagyobb dózisba kell, ugye ez a 30 pár naponta. I talked about one of my patients, who had a blood cancer. Beszéltem el az egyik betegemről, akinek leukémiája volt. That time Ganoderma was not available in RGGL, was not available in India. We had only samples. Ebben az időben, amikor ugye beteg volt, akkor az Indiában még nem volt elérhető az RGGL. That point of time, 1999, she took only, to my knowledge, I think it was only 6 pairs of RGGL every day. So only 6 pairs. Ebben az időben, ugye 1999-ben csak 6 pár RGGL-t kapott ő. That made a tremendous, effect on the patient, and she was able to survive that cancer. De mégis nagyon erőteljes hatása volt, és meggyógyult a daganatból. But that doesn't mean that, for cancer patient you can give low dosage. Cancer means no chances. Don't take any chances. You must give 30 RG, 30 GL every day. De mégis ez nem jelenti azt, hogy ilyen alacsony dózist adjunk a daganatos betegeknek. And along with that, mindenképpen fontos, hogy 30 párt kapjon. And along with that, you can recommend Morinji, because in Morinji you have a particular component which is called as damnacanthol. És a Ganoderma mellé adjuk még a morinzit is. Damnacanthol is an anti-cancer. It reduces the blood pressure, at the same time it is anti-cancer. Damnacanthol. D-A-M-N-A-C-A-N-T-H-A-L. Damnacanthol nevezetű anyag található morinziban. What can it do? It can reduce. It reduces the blood pressure. Ez leviszi a vérnyomást. And also it has got anti-cancer effect. És daganatellenes hatása is van. So combine RGGL with Morinji. 60 ml of Morinji every day. Tehát kombináljuk a Ganodermát a morinzival, 16 milliliternyi morinzival, ugye 2 nap előtt. Because whatever I am talking today is on scientific evidence, with scientific evidence. Without scientific evidence I cannot talk. Ezek mind tudományosan megalapozott dolgok, olyan dolgokról nem beszélek, aminek nincsen tudományos alapja. All those, the Morinji, especially 2 people, they have worked on Morinji so much, and they have come out with a lot of information. It contains prozeronin. Prozeronin is converted into zeronin, one of the essential amino acids. It is required for cell wall healthiness of it protects the cell wall. Ebben morinziban található. Can you repeat that? Morinji. It contains prozeronin. Tehát prozinonin nevezetű anyagot tartalmaz. It is converted into zeronin in our body. Zeronin nevezetű anyag ugye megtalálható a testünkben. That's
It protects the cell wall. Ez a sejteknek a falát védi meg. Zeronin is an essential amino acid. It cannot be produced in the body. Moringa contains Tehát prozeronin. ezt a zeronin nevezetű anyagot nem képes a testünk önmaga számára előállítani, de morinziban megtalálható. And moringa contains lot of enzymes. It's good for your intestine, stomach, digestion function. A morinziben nagyon sok enzim található, ami rendkívül jó az emésztésre, a gyomorra, tehát jót tesz az emésztésünknek. Especially our present day food, the fast food, stomach is a very sensitive organ, and every day, we insult our stomach and the heart. Napjainkban ugye nagyon sok You gyors need a good digestion power. Tehát nagyon sok olyan ételt fogyasztunk, ugye ez a gyors éttermeknek a kínálata. So moringa amiben nagyon can sok improve the rosszat digestion teszünk, power. És a morinz is segít abban, hogy az emésztésünket helyreállítsuk. So I talked about the other ingredient, which is damnacanthal, which is an anti-cancer, Tehát present in beszéltem erről moringa. a damnacanthal It can nevezetű reduce the anyagról, blood pressure. It's good for people with high blood pressure. ami segít abban, hogy a vérnyomást lecsökkentjük. Tehát olyan embereknek, akiknek magas a vérnyomás, ez Moringa nagyon jó. contains scopolamine, which is an anti-cancer. És a morinzi ezt a copoliti nevezetű anyagot is tartalmazza, aminek daganatellenes hatása So for van. cancer, you give 30 Rg, 30 Gl plus moringa, 60 ml of moringa every day. Tehát daganatos betegségek esetén 30 pár GL-t és morinzit adjunk So all over the 16 world, milliliterben. Lot of people are, they get the benefit of Ganoderma. Cancer patients, they get the Ganoderma throughout the world. Nagyon sok daganatos betegségben szenvedő ember használ, vagy megtapasztalhatja jótékony hatását a Ganodermának. And if you go to the PubMed, the website where that contains hundreds and thousands of research articles Az on interneten, various subjects, az interneten, hogyha megnézzük ezt a PubMed nevezetű oldalt, ez az amerikai and you ask for akkor Ganoderma ott and nagyon-nagyon cancer, sok tanulmányt találtak, ami nem csak a Ganodermára vonatkozik, de nagyon sok olyan tanulmány is van, ami a Ganoderma gyógyhatásáról szól. and you ask for Ganoderma and cancer, there are hundreds of papers available És on hogyha a keresőbe ott research beírjátok papers available on that. a PubMed oldalon, a keresőbe beírjátok a Ganoderma szót, akkor nagyon több száz olyan cikket találtok, ami a Ganodermának a gyógyhatásáról Especially szól. they have worked on colonic cancer, leukemias, breast cancer, Például a vastagbélt érintő, Prostatic cancers. a prostatát, a leukémiát érintő témában, tehát, és a mellrákot említette még. So, for cancer patients, Ganoderma can be very, very useful, and very, very powerful effect of Ganoderma can help a lot of cancer patients. Tehát a daganatos betegségek esetén nagyon-nagyon jótékony hatással lehet, és nagyon sok betegnek tud segíteni a Ganoderma. The fourth medicinal benefit of Ganoderma, by acting on allergy, mechanism of allergy, it's a very powerful anti-allergic agent. A negyedik terület, amiben nagyon jótékony és nagyon erőteljes hatású a Ganoderma, az az allergia ellenes tevékenysége, tehát az allergia ellen tud. Many of the ingredients are anti-allergic, lenostan, linseed, cyclooctasulfur. So many components of Ganoderma are anti-allergic. A Ganodermának nagyon sok olyan összetevője van, például a lanosztán, a ling 8, a cyclooctasulfur, amik allergia ellenes hatással bírnak. Because of the allergic reactions, you get very many diseases. Ugye az allergiás reakciónak köszönhetően nagyon-nagyon sok betegség tud kialakulni. Because normally allergy is mediated by antigen-antibody reaction. Ugye az allergiát az antigéneknek a reakciója okozza. And the allergy can affect various organs. It can be skin allergy, nasal allergy, bronchial allergy, any kind of allergic diseases can happen. Az allergia nagyon sok szervünket érintheti, tehát megjelenhet ugye a bőrünkön az allergia, az orrunkat érintheti, a légzőszerveinket érintheti. Especially with the use of toxic chemicals, what we use in perfumes, lotions, creams, hair dyes, and coloring agents in the food. Even though they say permitted colors used,
it can be quite dangerous. Tehát nagyon sok olyan anyagot használunk, a sampontól kezdve különböző tisztítószereken át, ami allergén anyagot, méreganyagot is tartalmazhat. Especially one of the toxic compound used in the hair dye. Például a hajfestéskor is van egy anyag, amit használnak. PPD, polyphenyl diamine. Ez a PPD nevezetű anyag. It is toxic to the eye. One can become blind. Ez a szemünkre is tehát rendkívül veszélyes, akár meg is vakulhatunk tőle. It is toxic to the heart and liver. De ez a szívünket és a májunkat is károsíthatja, mérgező szeme. It can cause cancer. Daganatot is okozhat. So it's so toxic that if you consume 5 ml of hair dye, you are sure to die. Ez annyira mérgező Just 5 ml of hair dye containing that PPD. Ez annyira mérgező hatású, hogyha 5 ml-t Easy way to commit suicide, no problem. Annyira mérgező hatású, hogyha 5 ml-t elfogyasztanánk belőle, akkor az azonnali halálunkhoz vezethetne, tehát so, ez a hajfesték. What I'm trying to impress upon you is, in today, ez egy nagyon jó öngyilkossági módszer is. Micsodát? Okay, there is a question. I'll take it at the last, okay? Okay, but just in connection with this PPD, the henna that is used in India to paint the skin, does it contain this material? I'm talking about, synthetic hair dyes. Ez a szintetikus hajfestékről. So you need to use natural hair dyes. So I don't think natural hair dyes will have that black color. Having your color black will not give you health. Hair doesn't have any function. For me, no problem, no hair. Igen, ennek szerencsére akinek nincsen haja. Right? So my point is, why should you use such toxic compounds? Tehát miért kell nekünk ilyen mérgező anyagokat használnunk? So you may be fine today, but at the end of 5 years, 10 years, you can go blind. You can lehet, hogy ma jól vagyunk, de lehet, hogy 5-10 év múlva akár még meg is vakulhatunk, vagy különböző problémák. Because recently, about 3 years back, we had a article. We had the case report in Indian Heart Journal saying that one guy swallowed, drank 5 ml of hair dye and he was dead. Any amount of dialysis, volt egy esetre 3-5 évvel ezelőtt, hogy valaki lenyelt egy ilyen. So that is why that article was mentioned. There was a long write-up saying that this PPD is a highly toxic compound. Polyphenyl diamine. Tehát, hogy ez egy rendkívül erőteljes, ez egy nagyon toxikus anyag. So use natural products which are relatively harmless. Tehát használjunk inkább természetes anyagokat, amik sokkal kevésbé veszélyesek számunkra. So lot of this, the coloring agents what we use in our day to day. Tehát nem mindegy, hogy milyen festékanyagokat használunk, including your soaps, lotions, creams, they can cause allergy. Tehát milyen krémeket használunk, milyen testápolókat, nem mindegy egyáltalán. Once the allergy is established, it's lifelong. Hogyha kialakul egy allergia, az általában egész életünkre szól. Acts on the immune system. Mivel once you are allergic to something, you are allergic to that compound lifelong. Tehát egész életünkben küzdhetünk vele. So, for those patients, we use steroids or anti-allergic medications, and many of the disease processes are caused by allergic mechanism. Tehát, hogy akinél allergia alakult ki, gyakran szteroidos gyógyszereket adnak meg, allergiás gyógyszereket. You have a lot of compounds, ingredients which are basically anti-allergic. A Ganodermában nagyon sok olyan összetevő van, ami allergia ellenes hatású. Like lanostan, lingzate, cyclooctasulfur. Ez a 3, a lanostan, lingzate, cyclooctasulfur. So, Ganoderma can be very, very useful for patients with allergic diseases. Tehát nagyon-nagyon hatásos lehet a Ganoderma olyan betegek esetében, akik allergiával küzdenek. And Ganoderma can stabilize your blood pressure, reduce your blood pressure. The ideal blood pressure should be 120/80. Tehát a Ganoderma segít abban is, hogy a vérnyomásunkat ideális szinten tartsuk. Ugye ideális vérnyomás az a 120/80-as. The ganoderic acid fractions,
they have ACE inhibiting effect, angiotensin converting enzyme inhibiting effect. A ganoderikus savnak egy ilyen ACE inhibiting gátló hatása is van. And there are group of drugs what we use normally for reducing the blood pressure, ACE inhibiting drugs, they are called as pills. Lisinopril, perindopril, captopril, there are a lot of drugs. A nyugati orvoslásban olyan gyógyszereket használunk a vérnyomás csökkentésre, amik ilyen ACE inhibitor hatással vannak, tehát ACE gátló hatásúak. So Ganoderma is good for people with high blood pressure. So take Ganoderma along with blood pressure medications. Tehát nagyon-nagyon sokat tud segíteni a magas vérnyomással küzdő betegeknek a Ganoderma, de a Ganodermát a rendes gyógyszerük mellé kapják, tehát amit az orvos által felé gyógyszerük mellé. Today high blood pressure kills a lot of people, especially youngsters. Manapság a magas vérnyomás nagyon sok mindenkinek a halálához vezet, különösen a fiatalok. So have your ideal blood pressure, that is 120/80. Tehát az ideális vérnyomás az a 120/80, ez nagyon fontos, hogy így legyen. And incidentally, from here, I was supposed to go to the World Hypertension Conference in Turkey. Eredetileg nekem nem itt kellene lennem, hanem Törökországban egy olyan konferencián. I'm supposed to fly from Vienna to Istanbul. Ami arról szól, hogy hogyan védjük meg ugye a szívünket. I'm supposed to give a lecture, hypertension in children and adolescents. Tehát eredetileg nekem Törökországba kellene most lennem, so I was given a topic, arról beszélnék, hogy a gyermekeknél in children, tehát magas vérnyomással küzdő gyermekeknél and adolescents, high blood pressure in children. Tehát egészen korán 3-4-5 éves korban is már megjelenik a magas vérnyomás gyerekeknél. Very alarming situation today. Ez egy nagyon-nagyon they have high blood pressure for their age. Hogy már ilyen korai korban előfordul a magas vérnyomás. For their physique. Ez ugye az egész fizikumukat érinti. And I thought that I selected that topic, and a little rare topic to be presented. And unfortunately, what happened was, what is the situation in Turkey now, right? There was a lot of anti-government protests, and I had to cancel my trip. I don't know whether the conference is still on. Erről beszéltem volna a törökországi konferencián, azonban tudjátok, hogy itt a politikai események miatt tüntetések vannak, és ezért nem vagyok ott. 29th of this month, I was supposed to deliver that lecture, 20 minutes lecture. Egy 20 perces előadást tartottam. 3,000 delegates will come from all over the world. Nagyon sok orvos a világ minden pontjáról érkezett volna. I'm the co-editor for the Indian Hypertension Journal. És az indiai magas vérnyomás, tehát van egy ilyen tudományos folyóirat, ami a magas vérnyomással foglalkozik. And in India, especially in developing countries, today a lot of young people are becoming hypertensive. Tehát nagyon Indiában és a fejlődő országokban nagyon-nagyon sok gyermek van, aki magas vérnyomással küzd. Especially it is associated with obesity and high salt intake. Ez az elhízással van kapcsolatban, tehát az oka az elhízás, illetve az, hogy nagyon magas sótartalmú. So it is extremely important that you need to keep your blood pressure below 120/80. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos, hogy 120/80 alatt tartsuk a vérnyomásunkat, különösen a gyerekeknél fontos ez. Because high blood pressure is a silent killer. Azért, mert a magas vérnyomás az egy néma gyilkos, tehát hogy csendesen öl. Uncontrolled high blood pressure can kill you in 5 years. Hogyha nem tartjuk kontroll alatt a magas vérnyomásunkat, 5 éven belül meghalhatunk. Whereas if you are a diabetic, no problem, you can live healthy for 40 years, 50 years, no problem. Hogyha mondjuk cukorbetegséggel küzdesz, akkor 40-50 évig is elélhetsz. Today, the world scenario is that, a lot of young people die of heart disease basically because of smoking, and basically because young people, they get very high blood pressure. Tehát sajnos nagyon sok fiatal meghal, egyrészt a dohányzás miatt, másrészt pedig ugye nem kezelt magas vérnyomás miatt. So one of the recommendation given by the World Hypertension Society, World Hypertension League, is that létezik most már egy ilyen you need to consume less salt. Tehát létezik olyan társaság, akik ezzel foglalkoznak. Today I was saying my lunch was having more salt. Igen. Ma, amikor együtt ebédeltünk, akkor
említette, tehát, hogy túlságosan sósnak találja az ételt, amit evett. So salt becomes a poison, sweet becomes a poison. Tehát mind a só, mind az édességek Excessive méreg consumption. számunkra, vagy túlságosan sokat fogyasztunk belőle. So the recommendation is 3 to 5 grams of salt every day. But Tehát Indians, you know, we consume 15 sót grams. kellene fogyasztanunk, de gyakran előfordul, hogy 15-öt is So fogyasztunk belőle. Indians, we consume 15 grams, you know, with all the pickles, puppets and spicy curries, you know, a lot of Indiában mi salt goes napi in. 15 gramnyi sót fogyasztunk, And a that's the reason chipseken, you find lot ezeken of a popcornon high blood keresztül. pressure plus obesity, stress. Tehát a magas vérnyomás, az elhízás és a stressz mind veszélyesek. And it is said, you know, in the developing countries, WHO has cautioned that a lot of young people are going to die before the age of 40. És a WHO figyelmeztet Before the age of 40. arra, hogy a 14 éves kor alatt is nagyon sok gyermek meg fog Due to halni, heart disease ezek miatt and az high blood okok pressure. miatt, tehát a magas vérnyomás, illetve a szívbetegségek miatt. So it's very, very important that we need to maintain ideal blood pressure, and for that we need to maintain ideal weight. Tehát ezért nagyon-nagyon fontos, hogy odafigyeljünk, hogy also ideális szinten tartsuk a consume vérnyomásunkat és a Less súlyunkat, salt, és kevesebb sót fogyasszunk. right? Very important, because high blood pressure is going to kill a lot of youngsters. Mert a magas vérnyomás nagyon sok fiatalt Anywhere in the world, fog, any country. ölni, bármelyik országban. So that's the message. Ez az üzenet. So at least if I am not able to talk in the World Hypertension Conference at Turkey, you know, Istanbul, you know, I'm going to have addressed a few people here. That's, I think I've done the job, you know. Tehát, hogyha nem is tudok most Törökországban beszélni ezen a konferencián, de itt is elmondom nektek ezt az üzenetet, és átadom nektek, akik itt ültök. Because I was a bit, you know, disappointed because I thought I can go to Istanbul and I was told it's a beautiful country and I can go around. And Tehát egy kicsit unfortunately, you know, I had to cancel because of the events happening here. Egy kicsit csalódott voltam, hogy szívesen megnéztem volna Törökországot, mert egy gyönyörű ország, és így kicsit because I was planning for 3 months, you know, getting all my, you know, the lecture ready and getting all the information, 3 hónapon keresztül készültem rá, hogy megtartsam az előadásomat. And my talk is ready. In the same, this thing, my talk is ready. In the same, my USB, the talk is ready. Kész van az én előadásom, amit ott megtartottam volna, egy 20 perces előadás. All scientific information, the latest scientific information mind tudományos tényekre alapozva, a magas vérnyomás a gyermekek esetében. People who are cardiologists, not for ezt kardiológusok számára tartottam volna, so nem átlagemberek számára. We exchange a lot of ideas and, you know, what is to be done. És arról beszéltünk volna, hogy mit tehetünk ebben a helyzetben, és kicseréltük volna nézeteinket erről. What is the policy, you know? Because all the, you know, the products, food products, they add ingredients, right? There you need to specify what is the amount of fat, what is the amount of sugar, what is the amount of salt. Everything had to be. Then, you know, minden terméken fel kellene tüntetni, hogy milyen mennyiségben tartalmaz sót, cukrot, zsíradékot. So a general trend is today is to consume high salt. That is very bad. Hát a manapság a tendencia az, hogy nagyon-nagyon magas Ganoderma, sok sót fogyasztunk. Has got a powerful medicinal effect on the blood pressure, and it can help to reduce the blood pressure. Tehát a Ganodermának a vérnyomásra van nagy hatása, és segíthet lecsökkenteni a vérnyomást ideális szintre. So this AC inhibiting effect also reduces the stress on the heart, and Ganoderma is a very powerful heart tonic. És a Ganodermának van egy ACE1-es hatása is, ami segít abban, hogy a szívet, a szívtónusát, szívizomzatát ugye rendbe tartsa. As I mentioned earlier, you know, take care of your heart, protect your heart, never insult your heart. Korábban ezt már említettem, hogy nagyon vigyázzunk a szívünkre. Heart is one organ which you insult day in and day out. You shout at somebody, you become stressed, you know. Mert a szívünk az egy olyan szerv, ami ugye folyamatosan napról napra dolgozik, tehát figyelnünk kell a működésére.
you shout out to your children or your husband or your wife, your blood pressure goes up, your pulse rate goes up, and the heart is the most stressed organ. Tehát a stresszt is ugye megemeli a szívverésünket, tehát figyeljünk a gyermekeink családban. And generally, heart can withstand all the stress and the insults. És a szívünket érint az összes stressz, amikor one fine day, it decides to insult you, you are dead and gone. Within 3 minutes you are dead and gone. Nobody can help. Hogyha a szívünkkel van probléma, akár 4 percen belül is meghalhatunk, és senki nem tud segíteni rajtunk. So heart is very, very precious for you. So protect your heart. Don't insult your heart. Smoking and drinking will insult the heart. Control your anger. And have a tehát ne terheljük meg a szívünket, nagyon figyeljünk a szívünkre, ne fogyasszunk alkoholt, ne dohányozzunk, mert ez egy nagyon-nagyon fontos szervünk. So that you can lead a healthy life. Azért, hogy you need a healthy heart. Egészséges életet élhessünk. Right? And Ganoderma can reduce the cholesterol and triglyceride. Today we eat a lot of fat, cholesterol. Manapság nagyon sok zsíradékot, koleszterint fogyasztunk. Ideal cholesterol is 150 mg. Az ideális koleszterin szint az 150 mg. So consume less fat. Százalék. So lower levels are better, lower the better. Low blood pressure, low cholesterol, annál jobb. low body weight, minél low sugar. alacsonyabb a súlyunk, a zsíradékbevitelünk, a sófogyasztásunk, annál jobb. All the fast foods, they have high amount of cholesterol with ezek double a gyors, cheese, triple cheese, all the toppings. Gyors ételek nagyon-nagyon sok zsíradékot sót tartalmaznak. Any food gives tastes good because of the high cholesterol content. Bármelyik ételnek jó íze lehet, pontosan magas ugye koleszterin tartalma miatt. Check your cholesterol and keep it below 150 mg. That's ideal. Fontos, hogy ellenőriztessük a koleszterin szintünket, és 150 mg százalék alatt tartsuk. Ganoderma is good for the brain because it improves the memory makes you brisk and active, and it induces natural sleep. It regulates the sleep function. A Ganoderma jótékony hatása van az emlékezetünkre is, ilyen élénknek, aktívnak tart meg minket, illetve az alvás funkciónkat is rendbe tartja. Ganoderma is called as a spiritual herb because it calms the mind and it can help you to improve your spirituality. A spirituálisan is rendbe tud tenni, mert ugye megnyugtatja a tudatunkat. Buddhist monks, they consume Ganoderma because in 5,000 years they have been using Ganoderma so that they are able to improve their spiritual function by calming of the mind. A buddhista szerzetesek már 5000 éve használják a Ganodermát, hogy spirituálisan, ugye maximálisat kihozzák magukból. For diabetic people, Ganoderma is good because the Ganoderma A and B present in Ganoderma can reduce the blood sugar. A Ganodermában található Ganodelan A és B segít abban, hogy a vércukorszintet lecsökkentse. By multiple effects, it's able to do that, and the ACE inhibiting effect, it's an insulin sensitizer, and Ganoderma is good for complications of diabetes, chronic ulcers, non-healing ulcers, gangrene, and diabetic neuropathy. Tehát számos hatása van egy időben. Van ez az ACE1-es hatás is, ami az inzulin érzékenységünket tartja kordában. Egy ilyen diabetikus étel, tehát hogy a krónikus nem gyógyuló fekélyek és a gangrének esetében is tud segíteni. Diabetes is common here in Hungary? Hungary? Cukorbetegség az gyakori. Okay, because India is becoming number one. 2015, India will become the capital of diabetes. Indiában a cukorbetegség az egy nagyon gyakori betegség. Diabetic patients will be there. 2015-re India lesz a cukorbetegeknek a otthona. And the general incidence, of the diabetes is around 6 or 7%. People are asking you why is it so that diabetes is so common in India? Because probably, we are prone for diabetes. Genetikai oka is lehetnek, and we hogy ez consume
more refined sugar, egyre több feldolgozott cukrot tartalmazó and ételt we are használunk, basically fogyasztunk. carbohydrate eaters, rice eaters. Tehát So many reasons are szénhidrátokat given. is eszünk, ugye nagyon sok rizst például. And what is distressing is more and more young people are becoming diabetic and hypertensive. És ami érdekes, hogy egyre fiatalabb életkorban jelenik meg a cukorbetegség, mint probléma, illetve magas vérnyomás. And it's also true that we produce a lot of sugar. We have a lot of sugar industry, but still we are importing sugar and then we are distributing it. És ráadásul még ugye Indiában cukrot is termelnek nagy mennyiségben, illetve ráadásul még be is hozzák külföldről, tehát And cukorral ellátottak. we also tend to eat a lot of sweets, És ugye especially North nagyon sokan, Indians. tehát sok Lot of édességet sweets. fogyasztunk, So you exhaust your insulin very fast. You tehát become a nagyon diabetic. gyorsan kimerítjük az inzulinkészletünket. Yeah. So that's so many reasons are given, Tehát and hogy ezek az okok, ami miatt... for diabetic people, Ganoderma is good. Tehát a Ganodermát ugye cukorbetegség As I esetében is said, tudjuk használni. take Ganoderma along with your medications or insulin. Ugyanez a tanács, hogy a Ganodermát az orvosunk által felírt gyógyszere párhuzamosan fogyasszuk az inzulinnal együtt. My mother is a diabetic and she is taking Ganoderma for the past 7 years. Az én She's 80 édesanyám is cukorbetegséggel küzd, és már 8 éve fogyasztja a Ganodermát. She got into this diabetic neuropathy and she had painful, legs and extremities, and any amount of drugs will not help her. So I suggested Ganoderma. Initially she refused to take it. Az én édesanyámnak ez a diabetikus neuropatia nevezetű betegsége van. Ez azt jelenti, hogy az izületeiben nagy fájdalom van, és a Ganodermát javasoltam, hogy fogyassza. Hogy You know what she said? She said, először nem akarta. You are an allopathic doctor and you are suggesting something which is not allopathic drug. Ugye ez egy furcsa helyzet, hogy ugye nyugati orvoslással foglalkozó orvos vagyok, és mégis egy olyan gyógynövényt javaslok, ami nem a nyugati orvoslás része. I had a lot of difficulty in convincing my mother. Tehát nagyon nehéz volt számomra, hogy meggyőzzem az édesanyámat. And she thought her son will give her poison. Azt mondta, hogy miért adok neked, miért adsz So I nekem put her mérget? on the usual medications what we give for diabetic neuropathy, like gabapentin or pregabalin, and she was not tolerating. And after 6 months she said, okay, and I'll take RGGL. Első 6 hónapban ugye a nyugati orvoslás által felírt gyógyszereket szedte, de ugye nem javult, és akkor elfogadta végül is, hogy a And Ganodermát after használja. about 6-8 weeks after consuming Ganoderma, she became better. 6-8 hét után, miután elkezdte fogyasztani a Ganodermát, 6-8 hét után jobban lett. And she's 80 years and she's fine. Touch wood, she's Most 80 healthy. éves, és jól van. She's more active than me. Aktívabb, mint én. And so I say, generally, you can't give poison to your mother, right? És erre azt mondhatom, hogy az édesanyádnak tehát nem ad senki az édesanyjának mérget. Maybe you can give poison to your wife, not your mother. Lehet, hogy a feleségednek esetleg adnál, de az édesanyádnak soha. Or mother-in-law? Vagy igen, az anyósnak, erről beszéltünk már. So Vagy inkább az anyósának ad az let us ember not mérget, give mint az poison édesanyjának. to mother or mother-in-law or even wife. They're all mothers, right? Jó, de ezért azt mondom, hogy az édesanyja, a sógorok, a feleség, mindenki ugye anya. Women, they have a high responsibility and they have a major role to play. Tehát nagy felelősségünk van, és oda kell figyelnünk. Many things in the society, they have a very major role. Tehát a társadalomban nagyon-nagyon fontos a szerepünk. And when it comes to question of health, only the mother can give health, nobody else. És amikor az egészségről beszélünk, akkor igazából az anya tud egészséget biztosítani. Because the mother knows what to give her child, what to give her husband. Mert az anya fogja megmondani, hogy a gyermek milyen gyógyszert kapjon, vagy a férje mit vegyen be. So, when you want to educate a society, it's not having doctors or with PhDs. You need to educate women.
Tehát, hogyha a Mothers. társadalmat szeretnénk nevelni, akkor nem az orvosokat, a PhD-val rendelkezőket kell That's what- oktatnunk, hanem az anyákat. That's what all about DXN, we educate women, we want women nőket. to understand this and give health to everybody. Tehát ezért is fontos a home. DX-en, hogy a nőket oktassuk, és hogy egészséget adjunk az Right. otthonainkban. So Ganoderma is good for diabetic people. Tehát a Ganoderma jótékony hatású a cukorbetegségekben. It's a very powerful liver tonic, heart tonic, brain tonic and kidney tonic. As I mentioned, the high amount of organic germanium concentration present in Ganoderma can protect all these organs. Tehát a Ganoderma erőteljes védőhatással rendelkezik, tehát megvédi a májat, a szívet, az agyat, a vesét, és ez a szerves germánium stimulálja és segíti az agyi funkciók működését. So talking about the detoxification function, Most pedig a méregtelenítő funkcióról szeretnénk beszélni. toxins lead to disease. Toxins present in the body, they can lead to disease. And a to deal with the testünkben- toxins, you have liver and kidney. Tehát a testünkben lévő méreganyagok betegségekhez vezetnek, és ugye a májunk és a vesénk az, ami segítenek az eltávolításában. Detoxification function is unique to Ganoderma, and Ganoderma neutralizes the toxins and eliminates toxins from the body. When the toxins are eliminated, health is protected. Tehát a Ganodermának egy nagyon erőteljes méregtelenítő hatása van, mert semlegesíti a méreganyagokat és eltávolítja a testből. So RG is for detoxification. Tehát az RG az, ami a méregtelenítésre van. So the toxin theory states that when there is excessive accumulation of toxins in the body, it can lead to diseases. So when the toxins are eliminated, your health is protected. Tehát amikor a méreganyagok túlságosan felszaporodnak a testünkben, ez betegséghez, működésbe és zavarhoz vezet, és amikor ezt eltávolítjuk, akkor ez azt jelenti, hogy az egészségünk visszaáll. So when you talk about toxin, excessive sugar, blood sugar is a toxin. Excessive salt in the body is toxin. Whatever, a lot of waste products are, byproducts, they accumulate in the body, they become toxin, urea, creatinine, ammonia. So all need to be excreted by the liver and the kidney. Túlságosan sok só, cukor, vagy különféle méreganyagok halmozódnak fel a szervezetünkben. Ezeket mind el kell távolítani, méregteleníteni kell szervezetünket. So you need to have the low levels of all these toxins in the body, and liver is one of the major organs which will do that. Ugye a máj az a fő méregtelenítő szervünk, ami segít eltávolítani a méreganyagokat a testünkből. So Ganoderma will stimulate the liver function, kidney function, also protect the liver and kidney function and eliminate the toxins so that our health is totally protected. Tehát a Ganoderma segít a máj és vese funkciók javításában, elősegít a méregtelenítést, és általa el tudjuk távolítani a méreganyagokat, tehát visszaáll az egészségünk. So it regulates various organ functions, and especially by balancing the hormone function, it does good to people, the women, because in area of infertility, because hormonal balance is very important for women. Tehát harmóniába hozza a különböző szervünknek a működését, és itt említi a hormonszintet is, aminek nagyon jelentős szerepe van abban, hogy ugye termékenység, illetve terméketlenség kialakuljon, ami ugye egy nagyon gyakori probléma. Balancing function is done by GL. És a GL az, ami a harmóniába hozza, kiegyensúlyozza a szerveink működését. So when you consume Ganoderma for more than 10 years, you are supposed to get the power of regeneration. Tehát amikor több mint 10 évig használjuk a Ganodermát, akkor ez segít abban, hogy regenerálódjon a szervezetünk. That's a regeneration of cells. A sejtszinten megújul a szervezetünk. So in old age, what happens is, as I mentioned earlier, there is a reduction of blood flow, blood supply. Tehát van egy természetes vérellátottsága a testünknek. So when the blood supply comes down to every organ, normally we call it as aging process.
Tehát amikor a vérellátottság szintje lecsökken, ez az, amit általában ugye az öregedés folyamatát elindítja, ezt öregedésnek hívjuk. That's a normal phenomenon happening in the old age. The second, they change what happens in the aging process is by, we lose a lot of cells from our body, from our brain, heart, liver, kidney. So that leads to aging process. A másik dolog pedig, hogy nagyon sok sejtet vesztünk ugye a szívünkben, a májunkban. So in old age what happens is two primary changes are happening. One is a reduction of blood flow, another is loss of cells. Ganoderma is able to correct these two things. It helps in regeneration. A szervezetünkben ugye kettőféle nagyon fontos folyamat van. Az egyik, ami betegséghez vezet, az egyik, amikor a véráramnak a mennyiség ugye lecsökken, a másik pedig, amikor a sejtjeinknek a száma, ami betegséghez vezethet. So in old age, a Ganoderma ennek a regenerálásában, helyreállításában tud segíteni. So in old age, there is an improved blood flow and also regeneration of cells, and we remain healthy. Tehát javítja a vérellátottságot, a sejteknek a regenerálódását, és ezáltal Ganoderma is a very powerful adaptogen. Adaptogen must be totally non-toxic and good to the body, and Ganoderma is a king of adaptogens, king of herbs. Tehát egy erőteljes adaptogén hatással rendelkezik, ugye az összes gyógynövény közül ez a legadaptogénebb anyag. When you consume Ganoderma as a powerful adaptogen, it protects the health. És ez épp úgy hozzájárul az egészségünknek a megőrzéséhez. And it's a very powerful anti-stress herb. Egy nagyon erőteljes stressz ellenes hatása is van. Stress can cause various diseases. Ami ugye a stressz nagyon sok betegség kialakuláshoz vezethet. Very powerful heart tonic because it can address many of the risk factors of heart disease like high blood pressure, high sugar, high cholesterol, and stress, and improve the blood circulation to the heart. Very powerful heart tonic. A szívünket is ugye karban tartja. Itt már beszéltünk erről, hogy ideális szinten tartja a vérnyomásunkat, a vércukorszintünket, a koleszterin. So if you want to have a healthy heart, consume Ganoderma. Tehát, hogyha azt szeretnénk, hogy egészséges legyen don't smoke, don't drink because a szívünk, a fogyasztónk, alcohol and tobacco is bad for the heart. Ne ígyunk alkoholt, és fogyasszunk Ganodermát. RG and GL, healthy people, how much to take? 1 to 2 pairs of RG every day. Egészséges emberek számára 1 vagy 2 pár naponta, aki pedig beteg, ott 3-tól 6 párig naponta. Minimal dose of RG/GL is enough because they are already healthy. They require only that balancing function. So small amount of RG/GL is enough for tehát, unhealthy people. Vagyunk, akkor egy alacsonyabb mennyiség is give a high dose, 3 to 6 RG/GL. Ha betegek vagyunk, nagyobb adagban, because they require high body concentration of Ganoderma. And in cancer, you give 30 pairs, 30 RG, 30 GL. Daganatos betegségek vagy súlyos betegségek esetén ott 5-től 10 párig naponta. So drugs are normally given by the doctor when you are sick. They are meant for disease, and along with the drugs you take Ganoderma. The fundamental concept is food as medicine or nutrition as medicine, and lot of food or food supplements cannot be taken if one is sick, but Ganoderma can be taken by anybody. There is no contraindication for Ganoderma. Tehát a betegségek esetén azért kapunk gyógyszereket az orvostól, hogy szedjük, de szedjünk mellette Ganodermát is, és a Ganoderma az egyetlen olyan táplálékkiegészítő, amit betegségek mellett is lehet szedni. For example, if you are a diabetic, you're not supposed to take sugar. If you are a hypertensive, if you have heart disease or kidney failure, you should not take salt. But as far as Ganoderma is concerned, there is no such contraindication. It's very safe. And it can be taken by anybody. Nincsen ellenjavallat. Ugye, ha cukorbetegséggel küzdünk, akkor nem szabad cukrot fogyasztani, magas vérnyomásnál le kell csökkenteni a sóbevitelt, de a Ganoderma az egy olyan betegség, ahol nincsen olyan anyag, ahol nincsen kontraindikáció, ellenjavallat. So drugs are meant only for disease. Tehát a gyógyszereket betegségekre kell szednünk. And always when you are sick, take Ganoderma along with drugs. Tehát nagyon fontos, hogy mindig a gyógyszerekkel együtt fogyasszuk a Ganodermát, nem szabad elhagyni. There are two benefits when you consume Ganoderma. It potentiates the action of the drugs because of so many medicinal benefits. Tehát a Ganoderma esetén felerősíti a gyógyszereknek a hatását. Tehát and second, you get all the ingredients present in Ganoderma
the concentration of body concentration of Ganoderma increases, and it is able to balance your different body functions. Drug gives only one effect, whereas in Ganoderma you have 400 ingredients, which is good for the entire body. Tehát több mint 400 aktív összetevője van, ami egyensúlyba hozza a testünk működését. Dr. Ranjan, can we have time to the questions? 2 minutes, I'm going to finish it. Another 2 minutes, I'm finishing. I'm also tired, right? So you have a lot of websites where you can go through, and especially when you want the scientific information, go to this pubmed.gov. Ask for Ganoderma. És ez a pubmed.gov nevezetű oldalon. So as I said, I'm not a research scholar on Ganoderma. I'm not going to do any research. But whatever the information is available, please use it. So today's lecture, I have given you some information. Use the information. You need not do research, right? So one RG, 1 GL a day will give you good health. Okay, tehát naponta right? egy RG, egy GL. And use the knowledge. Wisdom lies the amount of knowledge acquired, not in the degree of application. Igen, és akkor még egy szép idézet, It's not how much you know, but how much you apply. Nem az a bölcsesség, amikor hatalmas nagy tudásunk van, amit megszereztünk, hanem az az érdekes, hogy milyen mennyiségben alkalmazzuk ezt a tudást. So Dr. Lim has given the products. He has researched, he has given the products. So you have to use it. Otherwise, you will not get the benefit. Dr. Limnek hála, már a termékeket megkaptuk, tehát alkalmazzuk. So a lot of researchers in the world, they only do research. They don't, come out with the product, and they are not available to the public. What Dr. Lim has said is, he has taken 10 years from 1983 to 1993. He established the company. He came out with products, and now in more than 170 countries, people are using the product and getting the benefit. Tehát ma már, that is the real, the wisdom. Tehát, so that is why he is a great man. Ma már több mint 170 országban elérhető a ganodermás termékek. Ugye Dr. Lim azt mondja, hogy nem az a fontos, hogy kutassunk, egyre csak kutassunk, hanem kezdjük el használni azokat a termékeket, amik már megvannak. And when you want to be successful, work hard. And like Thomas Alva Edison said, a genius is one with 1% inspiration, 99% perspiration. You have to work. I work like a donkey, to become a cardiologist and to achieve my recognition. És akkor itt van you need to work like a donkey. You have to work 14 hours a day. So if you want to be successful, if you want to become a crown ambassador, you bloody well work. Oké, még egy Thomas Edison idézetet szeretném mondani. Tehát a zseni tulajdonképpen 1% inspirációból áll, és 99% izzadságból. Magyarul nagyon sokat kell dolgozni, tehát hogy 99% a munka, és 1% az inspiráció. Saját példáját mondja. Ahhoz, hogy ő kardiológusként tudjon dolgozni, nagyon-nagyon sokat tanult. Tehát gyakorlatilag ugye egy szamár az is kitartóan végzi a munkáját, és nagyon sok erőfeszítés és munkát beletett. So if you want to become a crown diamond like Mr. Lozo, tehát hogyha olyan koronás követek szeretnénk lenni, mint Kocsol László, invest time in DXN. Akkor tegyünk bele időt a DXN-be. Beszéljünk az embereknek. Recommend the products and sponsor. Javasoljuk a termékeket és szponzoráljunk. Right? Okay. So I want to become a crown diamond in another 6 months. I'll do that. No problem. Szeretnék koronás gyémánt lenni 6 hónapon belül. I have not sponsored anybody here in Europe. I have not sponsored anybody here in Europe. Európában most nem szeretnék senkit szponzorálni. Still, mégis, I want to spend time with you. Szeretnék időt tölteni veletek. Because it's my DXN family. Mert ti vagytok az én DXN családom. Right? So as she mentioned, I have 1 million distributors under me. 1 million. Out of 4 million DXN members, I have 1 million in my but I didn't do it. Indiában ugye 4 millió DXN tag van. Az én csoportomat, tehát alám 1 millió DXN-es tartozik Indiában. So
Dr. Ratnam, is my fifth active generation. Ratnam comes under me, Gani comes under me, so many people. Például Mr. Gani, akivel találkoztunk, mert ő But I is don't get the benefit. alasztam, az én csoportomban van. But what I earn in profession is something, I can earn a lot. But what I get in DXN is a blessed money. It's a blessed money by helping so many people, right? So, I'm happy that so many people have come today, spending time. Nagyon nagy örömömre On a szolgál, hogy ilyen Sunday. sokan eljöttetek, ránk áldoztatok a I think- vasárnapot. I think whatever little information I gave you, you will be able to use it. Nagyon hiszek abban, hogy ez a kis információ, amit kaptatok tőlem, ezt használni tudjátok majd. So I want them to use the information whatever I have given. Szeretném, hogy használjátok ezeket az információkat, amit átadtam nektek. And no research. Nem a kutatást, hanem használjátok. Don't do research on Ganoderma because already people have done research on Ganoderma and they have Nem kell given kutatásokat information. végeznünk a Because Ganodermával people's mentality is to do research and mások már ezt megtették not necessary. helyettünk. Nem I don't want szükséges to do számunkra. get back to India and I see my patients and do cardiology. That's it. Én is visszamegyek Indiába a betegeimhez, és 2 kardiológiával fogok weekends I do foglalkozni. DXN in a month. 2 weekends it's for my family. 2 hétvége a családom számára. Rest of the time, I have only my cardiology work. With that little time investment, I have become a triple diamond. Ezzel a kis rövid időbefektetéssel I'm is sure, háromszoros gyémánt I'll become a lettem. crown diamond in another 6 months. És biztos vagyok benne, hogy koronás gyémánt leszek My 6 hónap sponsor, múlva. Professor Vasupalaya, is a crown ambassador. Right? He's a crown ambassador. And Thank you. I have earned a position for myself in DXN, and I am one of the lucky persons, Egy rendkívül I can szerencsés ember talk to vagyok, Dr. Lim anytime. hogy bármikor beszélhetek Dr. Limmel, bármikor tehetek fel kérdéseket. With so much of sincerity, I'm involved myself with DXN, which is not necessary for me, for my stature, for my profession, not necessary. Hát teljes But the point is, őszintességgel részt how tudok many ebben people venni, és ez nem am I feltétlenül így going van to a... help through DXN? És Right? tudom az embereket segíteni. Being a cardiologist, to 3 former presidents of India, cardiologist, I have my Kardiológusként egos. 3-4 indiai elnöknek voltam Right? I can do anything over a phone az orvossal. in India, but it needs lot of determination, and you have to get your ego out. De hogy fontos, hogy az ember az egóját ne engedje előre Unless you get törni. your ego out, you cannot build your business. I don't know how many of you are interested in building the business. Nem tudom, hogy mennyien érdeklődtök az I don't know. üzletépítés iránt. I think But- everybody, but it was really a great honor to us that you gave this lecture. So when you want to build the business, invest time in DXN. Kérlek, töltsetek időt, investáljatok időt. Thanks a a lot. DXN-be. Thank you very Nagyon much. Any questions, we will take it up later.